A postás nem csak levelet hoz, hanem híreket is az életről. The postman does not just bring letters, but stories about life. Régen szerelmek kezdődtek egy borítékkal. In the past, love stories began with a simple envelope. Ma egy üzenet egy kattintás, de a várakozás eltűnt. Today a message is one click, but the waiting is gone. Ő még tudja, milyen érték az idő. He still knows the value of time. Minden csengő egy új történet kezdete lehet. Every doorbell can be the start of a new story. És minden levél mögött egy ember áll. And behind every letter, there is a human. Vidd el az álmaim, ha útra kelnek. Carry my dreams. When they set out. Hozz vissza reményt minden nap. Bring back hope every day. Egy kis papír néha többet ér, mint szó. A small piece of paper Can mean more than words. a szívből jön. Mindig célba talál. If it comes from the heart, it always arrives. A postás minden időben úton van. Esőben, hóban, napsütésben. Nem kérdezi, könnyű lesz a nap. He does not ask if the day will be easy. Megy, mert valaki vár valamit. He goes because someone is waiting for something. Egy csomag lehet ajándék, vagy egy új kezdet. A package can be a gift or a new beginning. Néha csak számla, de az is az élet része. Sometimes just a bill, but that is part of life too. Mert nem minden üzenet könnyű, de mind fontos. Because not every message is easy, but all are important. Vidd el az álmaim, ha útra kelnek. Carry my dreams. When they set out. Hozz vissza reményt minden nap. Bring back hope every day. Egy kis papír néha többet ér, mint szó. A small piece of paper Can mean more than words. a szívből jön. Mindig célba talál. If it comes from the heart, it always arrives. A postás megtanít arra, hogy adj és vigyél. Hogy ami fontos, azt útnak kell indítani. That what matters must be sent on its way. Ne tartsd magadban a szavaid örökké, Do not keep your words inside forever. mert valaki talán épp rád vár. Because someone might be waiting for you. Egy levél néha hidat épít két szív között. És az út végén mindig ott a válasz. And at the end of the road, there is always an answer. Vidd el az álmaim, ha útra kelnek. Carry my dreams. When they set out. Hozz vissza reményt minden nap. Bring back hope every day. Egy kis papír néha többet ér, mint szó. A small piece of paper Can mean more than words. a szívből jön. Mindig célba talál. If it comes